képviselőtestületi ülésre benyújtottuk két önálló előterjesztésünket, munkatervben is szereplő előterjesztésünket. Az egyik a napenergia, illetve alternatív energia hasznosításról szól, a másik pedig Bajaváros és a járás foglalkoztatási helyzetéről, az önkormányzat lehetőségeiről a munkahelyteremtésben. Erről a két előterjesztésről szeretnénk röviden tájékoztatni, és utána két másik ügyben is megszólalok. Tisztelettel köszöntöm én is valamennyi őtöket, és természetesen a nézőket is. Szeretném jelezni azt, hogy egy következetes és már hosszabb ideje tartó munka egyik állomásához érkeztünk ezzel a két előterjesztéssel, hiszen az elmúlt esztendőben is több olyan előterjesztésünk szerepelt a testület előtt, amelyek közül van olyan is, amit elfogadott a testület, például a zöld területek fejlesztésével kapcsolatos előterjesztésünket említeném. És azt reméljük, hogy ez a mostani két előterjesztés is támogatásra lel a képviselőtestületben. Az elmúlt évről áthúzódó ez a munkatervi feladat, amit vállaltunk, és amiben javaslatokat teszünk a képviselőtestületnek a megújuló energiák használatával kapcsolatban, különös tekintettel a napenergia használatára. Azért is választottuk ezt a helyszínt, itt a strand kiszolgáló épülete mellett, mert ez egyik példája annak, hogy Baján is megindult már ez a folyamat, az önkormányzat fejlesztéseinél is megjelent a napenergia hasznosítása, hiszen a koronája a terasz végig napelemekkel van kirakva, ami nyilvánvalóan jól szolgálhatja ezt az épületet. A javaslatunk pedig több olyan tanulmányra alapozódott, amelyet egyebek mellett velünk kapcsolatban lévő városok, Hódmezővásárhely, testvérvárosunk, illetve Kecskemét képviselőtestülete már elfogadott, vagy legalábbis indítványként befogadott, ez utóbbi a kecskeméti indítványra utal. Azt szeretnénk, hogyha az eddiginél nagyobb ütemben, határozottabb lépésekben történne meg a fejlesztéseinknél a megújuló energiák, de különösen a napenergia használata. Ennek az utóbbinak az a magyarázata, hogy Baja egyike azon városoknak Dél-Magyarországon, ahol a 2000-2200 körüli napfényes órák számával jó lehetőség adódik arra, hogy a napenergia hasznosításának ezt a formáját is kipróbáljuk. Javaslataink konkrétan pedig a következőek a képviselőtestület számára. Először is 2021. januárjáig, tehát a most folyó pénzügyi ciklus lezárásáig valamennyi olyan önkormányzati épület, önkormányzat tulajdonában, működtetésében álló épület, amely arra alkalmas, legyen felszerelve napelemekkel, így feltehetően, pontos számítások még erre vonatkozóan nincsenek, de célszerű ezt elvégezni, jelentős mennyiségű energia megtakarításhoz lehet jutni. Ennek az energia megtakarításnak az összegét javasoljuk egy tartalék alapba helyezni, egy olyan céltartalékba, ami további ilyen megújuló energiás fejlesztések megindításához lesz felhasználható. Talán közismert az, hogy a kormány a termékdíjak között egyebek mellett a napelemekre is termékdíjat vetett ki. Kecskemét önkormányzatánál egy olyan indítványt fogadott be a testület, bár még a további munkái rendeletkészítése ennek nem zajlott le, ahol azok a lakossági fejlesztések, ahol a házra napelemeket raknak, egy a termékdíjjal nagyjából összhangban lévő, jelképes, nagyságrendű, de mégis ösztönző jellegű támogatást kapnak. Ezt javasoltuk Baja város önkormányzatának is bevezetni. Ez konkrétan
a napelem gyárilag megállapított teljesítményéhez igazodna, és wattonként 10 forintot jelentene. Ez egy átlagos családi házra kihelyezhető napelemnél azt jelenti, hogy körülbelül 20 000 forint támogatás jutna. Tudom én azt, hogy 2,5 millió forintos egy családi háznak az ilyen fejlesztése, de a termékdíj, amit viszont fizetni kell, az olyan 17-18 ezer forint, tehát nagyjából ezzel szinkronban lenne az a támogatás, amit javasolunk a testületnek. Emellett természetesen szeretnénk azt is, hogyha a helyi sajtó és az önkormányzat összes más tájékoztatási lehetőségevel együtt egy olyan összehangolt, jól koordinált és érthető módon közölt tájékoztatás jutna el a lakossághoz, a város vállalkozóihoz, mindazokhoz, akik eddig még komolyan nem foglalkoztak ezzel a gondolattal, hogy milyen jelentőséggel bírhat ezeknek a megújuló energiáknak az alkalmazása, és az számukra is milyen megtakarítást biztosíthat. Úgy gondoljuk, hogy célszerű lenne a helyi építési szabályzatot is áttekinteni, abból a szempontból, hogy ajánlásokat fogalmazzanak meg, hogy ezek a megújuló energiák és a napenergia alkalmazása minél könnyebben megtörténhessen. Így például gondolok én az épületek tájolására, tető, síkok elhelyezésére és más olyan szempontokra, amelyek ajánlásként megfogalmazhatóak, és mindazoknak, akik komolyan veszik ezeket az ajánlásokat, remélhetőek hasznot is hozhatnak. Amint hallható volt, a jövőre fókuszáltunk, tehát arra vonatkozott az előterjesztésünk a napenergiával kapcsolatban, hogy mi mindent kellene tenni az önkormányzatnak, milyen lehetőségek vannak, milyen tartalékokat látunk még ebben az ügyben. Ugyanilyen célból született a baja és a járás foglalkoztatási helyzetét, illetőleg az önkormányzat munkahelyteremtésben vállalható feladatainak felsorolását taglaló előterjesztésünk. Sok-sok adatot felhasználva a járási hivatal foglalkoztatási osztályával együttműködve állítottuk össze az előterjesztésünket, amelyek az utolsó nagyjából 5 év adatai alapján mutatják be azokat a tendenciákat, amelyek jellemzőek térségünkre, illetőleg városunkra. Itt zárójelben el kell mondani, hogy elég nagy nehézséget okozott az adatok összegyűjtése, mert a városra vonatkozóan nyilvános adatokkal nehéz találkozni. Mindenesetre köszönjük a segítséget a járási hivatal foglalkoztatási osztályának. A meghozott javaslataink lényege abban foglalható össze, hogy igen, vannak még jelentős tartalékok, az önkormányzat tehet annak érdekében, hogy többen dolgozzanak a városban, tehet annak érdekében, hogy a vállalkozások ne menjenek el ebből a városból, tehetünk annak érdekében, hogy a vállalkozások nagyobb biztonságban érezzék itt magukat, és fejlesszenek. Mindez természetesen munkahelyek megőrzését és munkahelyek teremtését is eredményezheti. Ennek megfelelően javasoltuk azt, hogy polgármester úr kezdeményezze, hozzon létre egy gazdasági magisztrátust, amelyben összefoghatja mindazokat a gazdasági szereplőket, a legnagyobb munkáltatókat, vállalkozókat, a kis- és középvállalkozások képviselőit, illetőleg a Kereskedelmi és Iparkamara és az ipartestület képviselőit, akiket érdemes bevonni a város jövőjének meghatározásába. A másik ilyen nagyon fontosnak ítélt gondolatunk az volt, hogy a polgármester úr adjon hatáskört egyik alpolgármesterének abban az ügyben, hogy operatív módon járuljon hozzá elsősorban a munkahelyteremtést célú kitűző vállalkozások ügyeinek gyorsított eljárása intézésében. Úgy gondoljuk, hogy az egyik legnagyobb akadály a vállalkozások innovációjában, a fejlődésében, a terjeszkedésében az a sok-sok bürokratikus akadály, amely viszonylag egyszerűsítve és gyorsítva is kikerülhető, illetőleg ha nem is kikerülhető, de megoldható lenne. A harmadik ilyen felvetésünk az volt, hogy
köztudomású, hogy a közeljövőben munkahely teremtést ösztönző Európai Uniós programokat hirdetnek meg a térségben is, így Baja városa is szereplője, pályázója lehet ezeknek a pályázatoknak, ezeknek a hirdetményeknek, lehetőségeknek. Mi itt azt javasoltuk, hogy akár ezekben a programokban, akár pedig a közfoglalkoztatás kérelmei benyújtásában adjon az önkormányzat képviselőtestülete hatáskört két bizottságának, a gazdasági és a városüzemeltetési bizottságának, hogy ők is javaslatokkal élhessenek, hiszen ők azok, akik ugyanúgy látják, sőt talán egy kicsit szélesebb rátekintéssel bírnak arra, hogy milyen területeken van szükség munkahelyek létrehozására, illetőleg beavatkozásra a város fejlesztése, építése érdekében. A következő ilyen gondolatunk az volt, hogy szintén úgy érezzük, hogy kezdeményezni kellene, hogyha alulról nem jön, akkor felülről, idézőjelben az önkormányzat részéről legyen egy kezdeményezés arra vonatkozóan, hogy szülessen program a helyi vállalkozók bevonásával, arra azt a célt kitűzve, hogy a helyi termékeket és szolgáltatásokat vásárolják, vegyék igénybe a bajaiak. Ez a Vedd a bajait, vagy Vedd a bácskait program kidolgozás után jelentős mértékű fogyasztás, helyi termék és szolgáltatás fogyasztás növelést, és ezzel munkahely megtartást, illetőleg gyarapítást tehetne lehetővé. És végül az utolsó javaslatunk az pedig az volt, hogy miután ha és amennyiben ezeket a javaslatokat elfogadja a képviselőtestület, de ettől függetlenül is akár, szerencsésnek tartanánk, hogyha a képviselőtestület minden évben megvizsgálhatná azt, szembesülhetne azzal, hogy milyen lépések történtek a munkahely gyarapítás, a vállalkozás fejlesztés érdekében, és hogy állunk Baja város foglalkoztatási helyzetével. Természetesen a háttérben az áll, hogy ismeretes tény az, hogy nagy mértékben nőtt a Baja város lakosainak a száma, jelentős az elvándorlás, és a közkeletű valamennyiünk tapasztalata az, hogy különösen fájó a fiatalok, a szakképzett munkaerő elvándorlása, az, hogy nem maradnak itt, és ilyen módon elöregszik a város. Ezt a folyamatot mindenképpen meg kell állítani, és úgy gondoljuk, hogy ebben az önkormányzatnak nem a sodródást követő, hanem kezdeményező szerepe kell, hogy legyen. Tehát ezek voltak az előterjesztéseink, és ehhez képest is van két olyan a következő testületi üléshez kapcsolódó előterjesztés, illetőleg indítvány, amelyekről röviden szólnak. Az egyik ilyen indítvány, amit az előterjesztések között találtunk, az a HÉSZ, a helyi építési szabályzat módosítására, méghozzá egyszerűsített eljárással való módosítására vonatkozó előterjesztés. Meglehetősen furcsa az előterjesztés, és némi megdöbbenéssel vettük tudomásul, hogy ez azt indítványozza, hogy a Petőfi-sziget zöld területei, a Déri kert és a Vonatkert, három kiemelt zöld területünk vonatkozásában szűnjön meg az az eddig és ma még meglévő tiltás, hogy oda új épületeket ne lehessen elhelyezni. Érthető az, hogy ha egy beruházás elindulása táján, állítólag már elindult ez a beruházás, a kalandpark beruházására gondolunk, rendezni kell bizonyos szabályokat. Ugyanakkor azt gondolom, hogy ez a tiltás nem volt véletlen. Az a zöld terület, amely a Petőfi-szigeten van, az a közpark, amit a Vonatkert és a Déri kert jelent, az egy olyan értéke, kiemelt értéke a városnak, ami ebből a szempontból megkívánja azt, hogy oda új épületek már ne kerüljenek elhelyezésre. És ebből a szempontból teljesen mindegy az, hogy lábon álló épületekről, vagy akár kacsalábon forgóakról van szó, amelyek kiszolgálják majd a kalandpark működését. Ez a tiltás tulajdonképpen ad abszurdum még azt is lehetővé teszi, hogy holnap bárki, akinek kedve van,
a déli kert közepén, mert olyan szép sík terület, elkezdjen építkezni, és az építési szabályok, a központi építési szabályok változása nyomán előállhat az a terület, hogy a tulajdonosnak csak akkor kell már, vagy akkor fog majd erről tudomást szerezni, amikor emelkednek a falak. No, de visszatérve ide a HÉSZ módosítására, korábban is jeleztük azt, hogy nem csak a Petőfi-szigeten elképzelhető ennek a kalandparknak a megépítése, hiszen megépült az új híd a két sziget között. Ha átmegyünk ezen a hídon a Nagy-Pandúr-szigetre, ott a vízügy gépészeti telepe mögött a strand azon szakasza, tehát a Nagy-Panduri szakasza közvetlen közelében egy olyan fás területet találunk, amely szintén alkalmas lehet, és bizonyára lehetne még a városban más helyeken is ilyet találni. Az ellen viszont, hogy ez a tiltás, pláne ilyen általános módon, hogy mindhárom kiemelt zöld területről leveszi az új épületek elhelyezésének tilalmát, azt nem tudjuk elfogadni, ez ellen tiltakozunk, és úgy gondoljuk, hogy ezt a kalandparkot valahol máshogy kellene megépíteni. A HÉSZ módosításával kapcsolatban a mai napon az ügyrendi bizottsági ülésen javasolni fogjuk, hogy mindenképpen körülhatárolt módon, ha már módosítani akarja a testület, körülhatárolt módon, és ne a fent előfelsorolt összes zöld terület vonatkozásában határozzam meg az építési engedély, az építmény elhelyezésének korábbi tilalmának feloldását. A másik ügy, amiben szólni szeretnénk, az közismert, hogy az elmúlt hetekben, illetőleg napokban országos tiltakozó hullám indult meg a pedagógusok terheinek csökkentéséért, a gyerekek, a tanulók terheinek csökkentéséért. Itt elsősorban a terhek, a pedagógusok részére a felesleges adminisztratív terhek, a gyerekek részére pedig a nem kellően átgondolt tantervi túlterhelés csökkentését tűzték ki célul ezekben a felszólalásokban, így a Miskolci Herman Ottó Gimnázium által írt nyílt levélben is, amelyet segélykiáltásként fogalmaztak meg. Erre a segélykiáltásra szerte az országban nagyon sokan reagáltak, sokan csatlakoztak hozzá, több tízezren vannak már csatlakozók, és ugye ismeretes az, hogy nem csak a parlament előtt a Kossuth téren, hanem itt a városunkban is volt egy támogató megmozdulása a pedagógus szakszervezet részéről. És arról is tudomásunk van, hogy a bajai iskolák közül is sokan aláírták testületileg ezt a követeléssort, illetőleg nagyon sokan egyénileg is csatlakoztak a pedagógusok közül. Mi úgy gondoljuk, hogy tiszteletben kell tartani és támogatni kell ezt a pedagógus kezdeményezést, és ennek megfelelően a tegnapi napon javasoltuk polgármester úrnak, hogy sürgősségi indítványban ezt fejezze ki a képviselőtestület, fejezze ki azt, hogy támogatja a pedagógusok változtatási szándékát, kérjük ennek biztosítására, a mielőbbi érdemi intézkedések meghozatalára a kormányt, illetőleg, hogyha a kormány erre nem képes, vagy nem tudja megtenni, vagy nem akarja, ebben az esetben pedig fejezzük ki azt a szándékunkat, hogy az iskoláinkat az önkormányzat újból önkormányzati fenntartásban szeretné látni, azzal, hogy természetesnek gondoljuk, hogy a kormányzattól elvárható az európai oktatási színvonalhoz méltó feltételrendszer biztosítása. És egyben kértük azt polgármester úrtól, hogy te ezt az előterjesztést, ezt a sürgősségi indítványt a képviselőtestület elé terjesztve, neki van erre most jogosultsága, erről a döntésről, amennyiben a testület támogatja, értesítse Magyarország kormányát. Tehát ez a kezdeményezésünk a tegnapi napon született meg, és hát reméljük természetesen, hogy polgármester úr meghallja a bajai pedagógusok szavát is, és támogatni fogja ezt a sürgősségi indítványt. Azt gondolom, hogy egy olyan, olyan képviselőtestületi ülés előtt, ahol a költségvetés lesz a talán legkiemeltebb témája a
testületi ülésnek. Néhány szót feltétlenül szólni kell a költségvetésről is. Az általános képhez, ami a Baja város ez évre tervezett költségvetésében látunk, az látszik, hogy növekedett az elvonás mértéke, ami abban is számszerűsíthető, hogy például az államháztartáson belülről érkező támogatások a tavalyi 367 millióhoz képest az idén már 396 millió forintot meghaladó mértékűek. Bár tudjuk, hogy ez az elvonás, ez valamelyest egy-egy település ipari adó képességéhez szabott, mégis feltűnő az, hogy az elmúlt esztendőben is ez az elvonás meghaladta azt a mértéket, amit a két korábban adósságkonszolidációban elrendezni látszott kötvény ez éves, tehát 2015 éves fizetési kötelezettsége lett volna. Most pedig ez a 396 milliós nagyságrend kísértetiesen emlékeztet arra a 395 millióra, amit egyébként a két kötvény után fizetnünk kellene. Nehezedett ezzel az önkormányzat költségvetése, és 856 milliós hiánnyal csak a tavalyi pénzmaradvány bevonásával, felhasználásával sikerült nullásra tervezni ezt a költségvetést. Azt gondolom, hogy ezzel együtt is van jó néhány olyan tétel benne, amelyekkel kapcsolatban a bizottsági üléseken észrevételeket és javaslatokat tettünk. Egyebek mellett, ha már itt vagyunk a helyszínen, egy szomszédos épület vásárlási szándékát említeném meg. A Bajcsy-Zsilinszky utca 4, vagyis a D-gáz épület és telek vásárlására 106 millió forintot tervez az önkormányzat. Azzal együtt, hogy nincs feltüntetve az, hogy milyen célra is kellene az önkormányzatnak ez az ingatlan. És ha az egyik oldalon közel 1 milliárdos hiánya van, amiben nagyon jelentős a működési jellegű hiány mértéke is egy önkormányzatnak, akkor erősen megfontolandó a véleményünk szerint az, hogy egy ilyen vásárlásba belebonyolódjunk, és nem javasoljuk a képviselőtestületnek ennek az épületnek a megvásárlását. Ugyanakkor, ha már ez a 106 millió forint van, akkor természetesen tudunk javaslatokat tenni arra vonatkozóan, hogy mi az, amiben ez a pénz, tavalyi pénzmaradványból származó pénz jobban hasznosulhatna. Ezek között a sporttámogatás mértékének emelése, az intézményeink, nevelési intézményeink számára egy eszközfejlesztési, eszközpótlási pályázati alap kialakítása, és egyebek mellett a Sugovica kotrásának lehetősége is szerepel. Nagyjából 10 pontban lett összefoglalva az a javaslatsor, amit a képviselőtestület bizottságai elé és ezeken keresztül a képviselőtestület elé szeretnénk terjeszteni. Úgy gondoljuk, hogy például a turizmus szempontjából kiemelten fontos Sugovica állapota, az van olyan fontos, mint egy ma még cél és szándék, valódi szándék nélkül megvásárlandó épületre költött 100 millió.